Jó estét mindenkinek. Jó estét gyülekezet. Good evening, church. Are you here? Nagyszerű. Nagyszerű. Awesome. Kérlek, foglaljatok helyet. Please find your seat. És kérlek, hogy álljatok fel. Please stand up. Ez a helyen, ahol találtatok. Yeah, at your place, what you found, please stand up. Oké, okay, és kérhetünk az Urat, hogy let's ask the Lord, hogy áldjon ezt az estét. That he may bless. He will bless this night. Köszönjük, Jézus. This evening. Imádunk téged. Thank you, Jesus. We worship you. Emeld fel kezed és dicsérd. Lift up your hands and let's praise him. Felejts mindenről. Forget about everything else. Csak imádd az Urat. Just worship the Lord. Ez az ő idő. This is the time for it. Ez az ő Isten tisztelet. And this is his service. Köszönjük, Jézus. Thank you, Jesus. Imádunk téged. We worship you. Kérlek, hogy kenj fel ezt az Isten tiszteletet. Please anoint this service. Az üzenetet. The message. Szeretünk téged. And we love you. Te drága nevedben. In your precious and holy name. Amen. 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 Énekelnek bátran. Let's sing with courage. Közöttünk, megtörténhet minden, hogyha benne hiszünk. Valami nagyon jó történik velünk. Van egy fény, amely most is rajtunk szerte szét. Megtöri a sötétség erejét. Megbeszéltük minden, semmitől sem fél. Eljön az Úr, majd a mennyből színünk. Örömmel vár, igazi tűzik bennünk szívünk. Szálljon fel, na!
minister to someone. This was not me. Let's turn one another and let's encourage one another with something. You are forever in my
Isten állsz. Csak imád az Urát. Szeresd az Urat. Köszönjük. Magasztalunk Jézus. Szent vagy, hűséges Isten. Isten báránya. Imádod. Köszönjük. Magasztalunk. Szeretünk Jézus.
mekkora öröm. What a joy. Ez a hír, hogy örökké fogunk élni. The news that we are going to live for Jesus. Him. And we worship you, Jesus. Kérünk, hogy szolgálj felénk ma este. Please, Jesus, minister toward us tonight. Használj a predikátort. Use your preacher. Imádunk téged. We worship you. Tudjunk, hogy itt vagy köztünk. We know that you are here among us. És bátrak vagyunk. Jövünk te jelenlétedbe. And we are bold to come into your presence. Semmi félelem nélkül. Without any fear. Örömmel. But with joy. Egy hatalmas várakozással. With a great expectation. Áld meg minket, Jézus. Please bless us, Jesus. Szeretünk. We love you. Magasztalunk. We exalt you. Imádunk. We worship you. Neked énekelünk. We sing only to you. Köszönjük, Jézus. Thank you, Jesus. Áld meg minket ma este. Please bless us tonight. Te drága szent nevedben. Your precious and holy name. Amen. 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 Foglaljatok helyet, kérlek. Please take your seats. Good evening. Jó estét. How are you this evening? Hogy van mindenki ma este? Good. Jó. Hey, isn't it great to be here tonight? Nagyszerű itt lenni ma este, igaz? I'm excited. What about you? Nagyon izgatott vagyok. És ti? Go ahead and give the Lord a hand. Okay, lehet tapsolni az Úrnak. Csak bátran. We'd like to welcome anyone who's here for the very first time. Szeretnénk köszönteni bárkit, aki esetleg ma este van velünk először. So this is your first time at a Bible Speaks Church service. Életében először ma este van Biblia szól Isten tiszteleten. If you could just raise your hand, megtenni, hogy felteszi a kezét egy pillanatra, vagy akár fel is áll. We'd like to welcome you and give you a gift. Köszönjük, és szeretnénk egy kis ajándékot is adni. Thank you for being with us. Nagyon köszönjük, hogy eljött. Köszönjük. It's going to be a great evening. Nagyszerű esténk lesz. Also, if you are here for Eurocon, és hogyha az Eurocon-ra érkeztél, we'd like to welcome you. If you could stand up so we could see köszönteni téged who is. You are. So, kérlek, állj föl. Down in the front. Look. All right. Praise God. We're starting early. Köszönjük Istennek, korán kezdjük. Okay, if you could please turn your cell phones to the silent position. Még arra kérünk benneteket, hogy halkítsátok le a telefonotokat. And just bow your heads as we have a prayer request. Most hajtsuk meg a fejünket és imádkozzunk, mert van egy ima kérésünk. So Father, we come before you tonight. Atyánk, eléd jövünk ma este. And we just want to bring Kovács Marika before Szeretnénk you. Eléd hozni Kovács Marikát. And Danika. És Danikát. And we just want to pray for them. Szeretnénk imádkozni értük. We just pray you would meet them according to their need. Imádkozzunk, hogy találkozz velük ahogy nekik erre szükségük van, és hogy érints meg őket, amint imádkozunk. We thank you, God, you hear our prayers. Köszönjük, hogy meghallgatod az imáinkat, Urunk, és hogy nem hiába kiáltunk hozzád. It is our calling. Ez a mi elhívásunk. And you are our Father. És te vagy a mi atyánk. So we believe you tonight for Monica and Donnie. Ma este Marikáért és Daniért. And we just ask you bless this service. És arra kérünk, hogy áld meg az Isten tiszteletet. That you would anoint us and quicken us. Kérünk, hogy kenj föl és eleveníts meg minket. And our expectation is that we will receive words from heaven. És az a várakozásunk, hogy a mennyből kapunk szavakat. That you will encourage us. Hogy te fogsz bennünket bátorítani. That you will exhort us. Hogy inteni fogsz minket. And you will tell us who we are tonight. És elmondod nekünk, hogy kik vagyunk. So we just love you. Szeretünk téged. We thank you in Jesus' name. Köszönjük Jézus nevében. Amen. Amen.
Мы, Долороса, где толпится весь народ, и солдаты расчищают узкий путь. А народ увидеть хочет человека, осужденного на смерть. Там идет он, кровоточат раны на спине его, и венок терновый голову сдавил. Каждый шаг приносит боль, насмешки, грубость молча терпит он. Долороза, путь страданий, он Мессия, Царь Христос, сам безвинный Агнец Божий крест понес. По любви к нам выбрав этот крестный путь, к тебе, ко мне. Вдоль дороги Долороза на Голгофу он идет. Лента Виа Долороза, Єрусалим батертинт, от те церкви відташуєш керестит. Кербе алта та ніп, ас емберт окіт холалро і тит. Лена Віо Долорозан, мінден фай доломутян, і штен фіо велодоста ен магат. Well, we have a special treat for you tonight. Különleges csemegében lesz részletek ma este. And that is our first speaker. Az első prédikátorunk ma este. We just spent the weekend with him in Vienna. Most együtt töltöttük a hétvégét Bécsben. If you didn't know, this is the fourth year in a row we've had a Vienna con. Hogyha esetleg nem tudtátok, ez volt már a negyedik év, hogy megrendeztük a Vienna con. A number of you came actually on a bus yesterday. Sokan eljöttek közületek is tegnap. We just had an amazing time. Nagyon nagyszerűen éreztük magunkat. Just fellowshipping in the Word of God. Ahogy közösségben voltunk Isten igéjében. Pastor Drew is there with us. Pastor Drew volt velünk. He's going to share the word with us right now, so please welcome him. Úgyhogy köszöntsétek. Hi,
Hello, Ritu. Yeah, good interpreter. Good evening. Jó estét. Hey. Wow, it is great to be here nagyszerű again. Tenni, megint, annyira jó. Yeah, let's see, what do we want to do tonight? Nézzük, mit is akarunk csinálni ma este? Let's stand up for a moment. Rájunk fel egy pillanatra. We're going to pray. Imádkozni fogunk. But this time when we pray. De most, amikor imádkozunk. We're going to pray believing. Most úgy fogunk imádkozni, hogy hiszünk, hittel fogunk imádkozni. I'm talking we're going to believe. Most aztán hinni fogunk. All right, how many think they can do it? Hányan gondoljátok, well, hogy ez menni I like fog? It. We can do it, right? Remek, menni fog, meg tudjuk csinálni. All righty. Here we are, Father, we belong to you. Itt vagyunk, hozzád tartozunk. We are thankful for this time. És hálásak vagyunk ezért az alkalomért. Oh, Lord, for a few minutes. Ezért a pár percért. We can just lay it all aside. És most mindent félretehetünk. In your presence. A te jelenlétedben. Receiving a touch from you. És elfogadhatjuk a te érintésedet. Let your glory shine upon us, Lord. És ragyogtasd ránk a dicsőségedet, Urunk. In the name of Christ. Krisztus nevében. Amen. Amen. Good prayer. Jó ima. I felt that faith. Éreztem a hitet. You may sit down. Úgyhogy foglaljatok helyet. I love it. Amen. Yeah, I hear you. I'm looking for my meals this week. Okay. All righty, let's turn to nagyszerű, akkor lapozzunk. Psalm 29:2. Yeah, you like that? 29. Zsoltár 2. Let's do that as we lift up our hearts tegyük to the Lord. Amint felemeljük a szívünket az Úrhoz, felemeljük a kezünket. We lift up our countenances. És felemeljük az arcunkat. And then we lift up our hearts. És aztán felemeljük a szívünket. And we go, oh Lord, touch us. És azt mondjuk, Urunk, érints meg bennünket. How many are really ready to receive something from the Lord? Hányan állnak tényleg készen arra, hogy valamit kapjanak Istentől, hogy elfogadjanak valamit? Tonight? Mi lenne, hogyha ma történne ez? Good, I like that. Tonight. Jó, ezt tetszik. I'm not even gonna wait. Nem akarok várni. Now, Lord, most, Uram, speak to our hearts. Szólj a szívünkhöz. Now, Lord, you have something to say. Uram, most van valami mondani valót. Now, Lord, we want most, to hear Uram, it. Most akarjuk hallani. So let's look at some. Úgyhogy nézzük meg. 29:2. A 29. Zsoltár második versét. What a beautiful verse. Nagyszerű, szép vers. Give unto the Lord the glory due his name. Adjátok az Úrnak tiszteletét. Neve tiszteletét. How much glory is due his name? Mennyi dicsőség jár Isten nevének? How much? Mennyi tisztelet jár az ő nevének? You think maybe all of it? Gondoljátok, hogy az összes dicsőség az övé? Can I keep a little for myself? Megtartotok egy kicsit magamnak? Nah. I had a preacher tell me it like this one way. I liked it. Egy prédikátor egyszer ezt mondta. It's like we walk before the Lord. Ez úgy van, hogy oda megyünk Isten elé. And we see him. Sometimes he just uses us. És látjuk őt, és néha ő használ minket. And like we are like very excited when the Lord uses us, aren't we? És mi nagyon izgatottak leszünk, amikor Isten használ minket, igaz? And the Lord speaks to our hearts. Az Úr szól a szívünkhöz. And he said it's like getting a bouquet of roses. És ez azt mondta, hogy ez olyan, mintha kapnánk egy nagy rózsacsokrot. But they're like for somebody else. De ez valaki másé. But listen, but they're like for the Lord. Igazából az Úré. But like they're coming my way. De így felém, vagy én is megkapom őket egy kis időre. Hát, hogy itt vannak ezek a rózsák az Úrnak. And we take them. És átvesszük. And we know where they're going. Tudjuk, hogy mi a végcél, hogy igazából ki az a rózsa, de ez az életünk, és ez a kiváltságunk, hogy ahogy átadjuk a csokrot az Úrnak, megszagoljuk őt. És egy picit megérezzük az illatát, ahogy átadjuk az Úrnak. Look, in 2 Corinthians, 2 Korintusban, you know, chapter 3, a harmadik fejezetben, we could say it first in 1 Corinthians chapter 1. Először nézzük meg 1 Korintus 1-et. If any man glory, hogyha bárki dicsekszik, let him glory akkor in the Lord. Az Úrban dicsekedjék. Now, let's see, what does it mean? Mit jelent? Glory.
Mit jelent ez a dicsőség? Glory. Let's see. We think of glory, we would maybe think of soldiers. Amikor dicsőségre gondolunk, akkor talán a katonák jutnak az eszünkbe, akik a hazájukért harcolnak és odaadják az életüket, és vagy aztán akkor visszatérnek, akkor megköszönjük a szolgálatukat, köszönjük, hogy megvédted a hazát. This is how it is with us in the Lord. És így van ez velünk is az Úrral. You know, every member of the body. Hogy a Krisztus testének minden egyes tagja. Is important to the body. Fontos a test számára. And important to Christ. És fontos Krisztusnak. And we look in the faces of one another. És ahogy egymásra nézünk. And could it be? Lehetne-e? That like we catch that scent. Hogy egy picit megérezzük ezt az illatot. Thank you, Lord. Köszönöm, Uram. Service for the Lord. Szolgálat az Úrnak. And he says, as it is written. És azt mondja, hogy ahogy megvan írva. He that glorieth. Hogy az, aki dicsekszik. In other words, it's okay to glory. Más szóval, ez rendben van, hogy az ember dicsekszik. As long as we glory addig, in the Lord. Amíg az Úrban dicsekszünk. Yeah? We're sharing in his glory. Osztozunk a dicsőségében, ezt osszuk meg. And that's glorious. És ez dicsőséges, igaz? We share in his glory, hogy az ő dicsőségében osztozunk. És ez dicsőséges. Let's think of reflecting. Aztán gondoljunk arra, hogy milyen visszatükrözni valamit. A wonderful prayer for me before I got up to preach. Pastor Zoli nagyszerű imát mondott értem, mielőtt elkezdtem prédikálni. Azt mondta, hogy tükrözd vissza az Urat. This is another opportunity we have. Ez még egy lehetőség, amink van. Hey, let's see in John chapter 3. János 3-ban. John the Baptist makes a great statement. Keresztelő János egy nagyszerű kijelentést tesz. In verse 27. A 27. versben. He said a man can receive nothing. Azt mondja, hogy az ember semmit sem vehet. Except it is given to him, hanem from heaven. Ha a mennyből adatot neki. Here it comes, thank you, Lord. Itt jön, köszönöm, Uram. What a hard attitude. Milyen szívbeli hozzáállás. Sometimes we're tempted. Néha kísértésbe esünk. To think. Hogy azt gondoljuk. That we receive glory because of our hard work. Hogy a kemény munkánk miatt kapunk dicsőséget, mert megdolgoztunk érte, mert annyira hajlandóak vagyunk az Úrért szenvedni. Maybe we're like the disciples. Lord, we gave up everything lehet, for you. Olyanok vagyunk, de tanítványok, hogy hát Uram, hát mindent odaadtunk érted. You have nothing. És János meg azt mondja, hogy semmitek nincs. From my hand. Kivéve, hogyha az én kezemből kaptátok. Says, here it is. Az Úr azt mondja, tessék. We go. Mi pedig. Ooh, Lord, that was great. Hú, Uram, nagyszerű volt, és adjuk tovább. Reflecting the glory of the Lord. Visszatükrözni az Úr dicsőségét. Let's look this way arra. In James. Nézzük meg, hogy mit mond Jakab. Realizing every good, every perfect gift. Rájönni arra, hogy minden jó és tökéletes ajándék. Comes from above. Felülről származik 1:17-ben Jakab levelében. Everything I've got. Minden Istentől. Wake up in the morning. Felébredünk reggel. Thank you, Lord. Köszönöm, Uram. Able to stand up out of the bed. Képes vagyok kimászni az ágyból. Sometimes difficult. Néha nehéz. Thank you, Lord. Köszönöm, Uram. Can it be that way? Lehet ez így? Is it that way? Így van. Can we by the grace of God allow it to become that way in our lives? Isten kegyelméből tudjuk-e engedni, hogy ez így történjen az életünkben? Not thinking what we lack. Hogy nem azon gondolkozunk, hogy mi nincs. That is purely demonic activity. Mert az világosan démoni tevékenység. It's very real too. It's very real too. Nagyon valóságos. I need this. Erre van szükségem. I wish I had that. Bár csak meg lenne az. I'll be content when I reach this point. Majd elégedett leszek, ha majd elérem ezt vagy azt, de nem. And no, you won't either. És nem is lesznek meg ezek a dolgok, ugye egyébként. Right? What I have, amin van, I have at the hand of the Lord. Azt Isten kezéből kaptam. Giving glory to his name. És az ő nevének adok dicsőséget. He is the all sufficient God. És ez azt jelenti, hogy ő a mindenre elégséges Isten. I've learned
Ahogy Pál mondja, hogy megtanultam, hogy bármilyen állapotban legyek is, ott megelégedett legyek. Right? Oh, not I'm lacking. Nem az, hogy hiányzik. Nem az, hogy valamit szeretnék, vagy még akarok valamit, hanem, hogy az enyém Isten dicsősége. Verse 17 of James 1. Jakab 1:17. Every good, every perfect gift is from. Minden jó adomány és minden tökéletes ajándék. As it is written. Ahogy megvan írva. Glory. Dicsőség. Glory in the Lord. Dicsőség az Úrnak. His holiness. Az ő szentsége. Who sets the standard for holiness? Ki állítja fel a szentségnek a mércéjét? Az Úr. Where is the beauty? És hol az ékesség? His holiness. Ez az ő szentségében van. It's not mine. Nem az enyém. Thank God. Hála Istennek. I'm not setting the criteria for it. Nem én vagyok a megfelelő anyag. But I have the privilege of reflecting it. De az a kiváltságom, hogy visszatükrözhetem. Here in 2 Corinthians 3. És a 2 Korintus 3-ban. Verse 17. 17. vers. Now, the Lord is that Spirit. Az Úr pedig a lélek. And where the Spirit of the Lord is, there is liberty. És ahol az Úrnak szelleme, ott a szabadság. Szabadság. Oh, freedom to do what I want. Szabadság, hogy azt tegyem, amit szeretnék. No, freedom to reflect. Szabadság arra, hogy visszatükrözzek. Freedom to give God the glory that's due His name. Hogy Istennek adjam azt a dicsőséget, ami őt illeti meg. That's real freedom. Ez a valódi szabadság. Everything that I have. Mindenem, amin van. Has come from above. Az Úrtól jött, felülről jött. And I'm not talking about physical things. És most nem fizikai dolgokról beszélek. I'm talking about love. Hanem szeretetről. I'm talking about joy. Örömről. I'm talking about peace. Békességről. Talking about contentment. És megelégedettségről. These are much bigger anyway. Ezek sokkal nagyobb dolgok egyébként is. Isten szellem. We come to him in spirit. És szellemben jövünk ő hozzá. And in truth. És igazságban. And now we have a liberty. És most szabadságunk van. We with an open face. Hogy mi pedig fedetlen arccal. What a privilege we have. Micsoda kiváltságban van részünk. We can look at the Lord with. Hogy az Úrra nézhetünk. We the projection would come like this. És jön egy ilyen kivetítés, hogy oh, I can't look at the Lord. Hát én nem nézhetek az Úrra. You don't know. Nem, fogalmad nincs, de ez hazugság. The blood of Christ paid. Paid for it all. Mert Krisztus vére az egészet kifizette. What we do is we have. Hogy amit mi teszünk, az, hogy a mi arcunk fedetlen. An open face brings glory to God. És fedetlen arccal nézhetjük Isten dicsőségét. We give him the glory, do his name. És neki adjuk a nevét illető dicsőséget. And then we are transfigured. És mi pedig elváltozunk. We are changed. Megváltozunk. Into the same image. Ugyanaz ő képére. We look at a. It says, as in a glass. Azt mondja, hogy mint a tükörben nézni. We hold our like we go by the lake and we see our mondjuk face. Oda megyünk egy tó mellett, elmegyünk és a vízben látjuk a tükörképünket. And then here we are with the Lord. Aztán itt vagyunk az Úrral. And he looks at us. Ő ránk néz. And he beholds himself inside of us. És önmagát látja mi bennünk. And we're being changed. És mi pedig megváltozunk. More and more. Egyre inkább. And more. Egyre inkább. Like him. Olyanok leszünk, mint ő. Where do I start? Hol kezdem el? I start right now. Pont most. What do I do? És mi az, amit tennem kell? I behold his glory. Rá kell néznem az ő dicsőségére. I give the glory due his name. És megadom a nevét illető dicsőséget neki. Thank you, Lord. Köszönöm, Uram. No. I don't receive the projection. Nem fogadom el ezt a kivetítést. You know, the devil's just a liar. Az ördög egyébként is egy hazug. Just a liar. Egy hazug. Mark him for who he is. És csak jegyezd meg, hogy ki ő. If you try to do this. Amikor megpróbálod ezt tenni. And you hear anything other than come on, son. Come on, daughter, look up. Bármi mást hallasz azon kívül, hogy gyerünk, gyermekem, fiam, nézd rám. Anything else is a lie from the pit of hell. Az egy hazugság a pokol fenekéről.
And there's a lot of them. You can fill in the blank. What it is that would prevent me from looking up. És bármi is lenne az, ami megakadályoz engem abban, hogy felnézzek, bármit beírhatsz erre a helyre. And that brings glory to his name. De amikor ránézünk, az ő nevének dicsőséget hoz. Amen. Thank you guys. Köszönöm. Great to be here. Köszönöm. Thank you. That was great. Köszönjük. Jó estét. Good evening. Sziasztok, hogy vagytok? Hi everyone, how are you? Ilyen üzenet után már, after such a message, már felszálltunk. And we've already took off. Hála Istennek. Yeah. Akinek, aki nem ismerne, Szabó Józsi vagyok. For those of you who don't know me, I'm Szabó József. És üdvözleteket hozok Bishkekből, Kirgisztánból. And I bring greetings from Bishkek, Kyrgyzstan. A bishkeki gyülekezettől. From the Bishkek church. Pásztor Emiltől és az összes szenttől ott. All the saints there. Sajnos nem tudnak jönni. Unfortunately, they can't make it this year. De gondoljatok rájuk, imádkozzatok értük. Just think of them, pray for them. És a felajánlás előtt gondoltam megosztani egy-két dolgot. Az egyik ez, hogy a gyülekezetünk Bishkekben nagy hitbeli lépésre készül. Mert tervezünk egy épületet építeni. Because we are planning on building something. A hivatalos ügyintézések azok így a végük felé közelednek. And the official steps are approaching their end. Ami a tervezést illeti, meg a különféle engedélyezéseket. The design and the permissions. De a következő az a kivitelezés lesz. The next big step is the actual, ebben a like putting everything into practice. Ebben a pillanatban egy ilyen Góliát-szerű jelenségnek tűnik. Right now it seems like Goliath. De tudjuk, hogy Isten kegyelméből állunk egyébként. We know that by the grace of God we stand. Szóval imádkozzatok. So please pray. És amit akartam, megosztani, what I wanted to share, az Isten kegyelmének a szolgálata, a kegyelem evangéliumának a szolgálata valamilyen kapcsolatban. Of the gospel of grace. Nekem nagyon tetszik, hogy Pastor Drew tudott beszél erről, hogy megállunk Isten dicsőségében. I really like the way Pastor Drew spoke about this, that we stand in the glory of God. Nem azért, akik mi vagyunk önmagunkban. Not because who we are in ourselves. És nem is azért vagyunk képesek bárkit megáldani, akik mi vagyunk önmagunkban. Why we are able to bless anyone else is not ourselves, who we are. Hanem láttuk Isten dicsőségét. But we have seen the glory of God. És tudjuk, hogy jó az Úr. And we know that the Lord is good. És az egyik példa erre Pál apostol, one example, aki Saulként űzi a keresztényeket. Is the apostle Paul who used to chase the church as Saul. És meglátja az Úr dicsőségét. And then he sees the glory of the Lord. Emlékeztek, hogy meglátja az Úr dicsőségét. He sees the glory of God. És utána egész életében. And then all his life. A kegyelem evangéliumáról beszél. He speaks about the gospel of grace. Erről az Úrról, aki megragadta a szívét. Who opened his heart. És három dolgot akartam csak erről mondani. Az első az az, hogy Isten az ő kegyelmével bármit megtehet. Az ő kegyelme miatt bármit megtehet. Because of his grace, he's able to do anything. Bármit megtehet a mindenhatósága miatt is. Of course he can do anything because he's almighty. De emlékeztek, amikor az Úr Jézus erről beszélt. But remember when the Lord Jesus spoke about this. Hogy amikor megadták a, hogy mondjam, fölbérelte ez a gazda a különféle szolgákat különböző időkben. When there was this master who hired the hirelings, the servants, at different times of the day. És akkor valaki azt mondta, hogy and then someone said, hát ez nem érvényes, hogy ugyanannyi fizetséget kap mindenki. That everybody gets the same amount of salary. Emlékeztek, hogy mit mondta az Úr Jézus? Remember what the Lord Jesus said? A te szemed azért gonosz, mert én jó vagyok. Is your eye evil because I am good? Gondod van azzal, hogy én kegyelmes Isten vagyok? Do you have a problem with me being a gracious God? Okay, Isten megkönnyörült Saulon. All right, God had mercy on Saul. És rajtad meg rajtam, mert ő ezt megteheti. And he had mercy on us because he can do so. És a második az, hogy and the second is, én az vagyok, aki vagyok Isten kegyelmében. That I am who I am by the grace of God. És Pál apostol erről beszélt egész életében. And that's what Paul the apostle was talking about all his life. Én nem azért vagyok az, aki vagyok, amit letettem az asztalra. I am not the one who I am for what I've performed.
performed or what I've shown, most csinálok, what I've done, or what I'm doing right now, I can do it really well. Az egyetlen, amit jól tudunk csinálni, az, hogy vétkezünk. But actually, the only thing we can do well is sin. De viszont Isten kegyelmet ad nekünk. But God gives us grace. És a harmadik pedig, and the third point, hogy mivel ezt tudjuk, is that since we know these things, egymás felé ugyanezzel a kegyelemmel szolgálhatunk. We can minister with the same grace to one another. Hogy te veled ugyanez a helyzet, nem? Te is az vagy. You are in the same situation. You are who you are. Te is az vagy, aki vagy Isten kegyelméből. By the grace of God. És ez az evangélium. And that is the gospel. Hogy elmegyünk és beszélünk erről. That we go and we talk about this. Hogy Isten megtett mindent. That God has done everything. Hogy én az vagyok, aki vagyok emiatt. That I am who I am because of this. És ez veled is ugyanaz. And it's the situation is the same with you. Szóval imádkozzunk. So let's pray. A felajánlásért. For the offering. Köszönjük, Urunk, neked thank a kegyelem, Lord, kegyelem evangéliumának a szolgálatát. For the ministry of the gospel of grace. Köszönjük, hogy ezt hirdethetjük az egész világon. Thank you that this is what we can proclaim in all the world. A szolgálatunkban. In our ministry. Köszönjük a biskeki gyülekezetet thank is. Thank you for the church in Bishkek. Kérünk, hogy áld meg őket. Please bless them. És imádkozunk az összes gyülekezetünkért. And we pray for all our churches. Összes pásztorért. All our pastors, az evangélistákért, for the evangelists, akik fölemelik a te nevedet, who lift up your name, fürdenek a te dicsőségedben, who bask in your glory, látják a te kegyelmed nagyságát, who see the greatness of your grace. Áld meg őket, please bless és them. Imádkozunk, hogy áld meg a pénzt, amit that you would bless the money, a pénzt, amit arra fordítunk, hogy that we use, hogy minél többen hallhassanak erről. For the purpose of more and more people being able to hear this. A te nevedben imádkozom. In your name we pray. Amen. Amen. Wow. Hasn't this been a great night so far? Már nagyszerű esténk volt eddig, igaz? God has really ministered to us. Isten tényleg szolgált felénk. That happens when you give him the glory. És ez történik, amikor az ember neki adja a dicsőséget. He blesses us. Ő megáld minket. And for tonight for our main message. És ma este a fő üzenetet. He just arrived. Azt fogja prédikálni, aki éppen most érkezett. He is one of the mighty men of God that stands with Pastor Schaller. Ő az egyik vitéze Istennek, aki Pastor Schallerrel együtt van Baltimore-ban. Who lifts up Pastor Schaller's arms. És felemeli Pastor Schaller kezeit. And also we know him quite well here. És nagyon jól ismerjük őt itt. He's a friend to all of us. Mindannyiunk jó barátja. So if you please welcome Pastor Steve Angelonis. Úgyhogy kérjük, hogy fogadjátok szeretettel Pastor Steve-et. Good to be here. Is my tie straight? Jó itt lenni. Jól áll a nyakkendőm? Okay. And bring greetings from my wife who is not traveling with me. Üdvözlök benneteket a feleségem, aki sajnos nem tudott most eljönni. Chewing a lot of gum, you know, that she's not here to tell me not to. So feel free to tell me to stop chewing it so loud. Folyton rágózom, mert nincs itt a feleségem, aki rám szóljon, hogy hagyjam abba, úgyhogy csak nyugodtan bármikor szóljatok rám. Ne legyek olyan hangos. Chewing gum is a long phrase in Hungarian. Rágózás hosszú magyarul. Okay. How are you? Hogy vagytok? This is like I think you got a wedding, I got a wedding. Now you got two, right? Két esküvő lesz. Nálunk egy. Two weddings. Két esküvő. He's got one daughter. You're getting married in July, right? Van egy pásztorlány júliusban. My oldest son. I don't know if my oldest son gets married in August. Az idősebbik fiam augusztusban házasodik. So that's ez... I don't know why I said that. I'm just trying to. Csak úgy mondom. Okay, I'm ready. Na jó, I'm ready most már now. Kész vagyok. Készen állok. Enough of the chit chat. Most már nem kell itt csevegni. Okay, all right. Let's pray. Imádkozz. Let's pray. Why don't you stand and just pray with me that kérlek, the preacher fel, might. Imádkozzunk együtt. Actually, hear from God. Hogy tényleg Istentől halljunk. Okay, Lord, we just thank you for bringing us here tonight. Köszönjük, hogy elhoztál bennünket ide. For this place. Ma este erre a helyre. Your presence, Lord Jesus. A te jelenlétedbe, Úr Jézus. The beauty of your holiness. A te szentséged ékességébe. Just the glory.
the glory of God Isten dicsősége, that rests upon each of us. Ami mindannyiunkon nyugszik. You have made us to worship you. És te imádóiddá tettél minket. And we ask you to arra kérünk, hogy move our hearts tonight. Mozdítsd a szívünket ma este. By grace through faith. Kegyelemből hit által. Amen. Amen. Yeah, we're okay, you can sit down. Foglaljatok helyet. We're looking forward to a great week. Nagyon nagyszerű hét áll előttünk. And, just happy to be in Europe again. És nagyon örülök, hogy ismét Európában lehetek. And just believing God for amazing things. Hiszem, hogy Isten hatalmas dolgokat fog tenni. I'd like to talk about food tonight. Az ételről szeretnék beszélni ma este. Well, actually, the table, maybe that's better. Igazából lehet, hogy jobb úgy mondva, hogy az asztalról. The table where you put the food. Arról az asztalról szeretnék beszélni, amire letesszük az ételt. So, let's Úgyhogy let's see. We'll turn to Luke chapter 14. Lukács 14-hez. And verse 16. És a 16. verset nézzük. And Jesus spoke a parable. Jézus itt egy példázatot mond. And he said this. Ezt mondta. A certain man made a great supper and called many. Egy ember készíte nagy vacsorát és sokakat meghívva. And he sent his servant at supper time to say to them that were called, come, for all things are now ready. És elküldi szolgáját a vacsora idején, hogy megmondja a hivatalosoknak, gyertek el, mert immár minden kész. That's the table. Ez az asztal. In Isaiah 55 verse 1. Ézsaiás 55:1-ben. It says, ho, you who are thirsty, come buy and eat. Azt mondja, hogy ti, akik szomjúztok, gyertek. Well, first he says, come to the water. Vegyetek és egyetek. Először azt mondja, gyertek a vízhez, mert szomjasak vagytok, és aztán gyertek, vegyetek és egyetek. Now that makes more sense. Most már több értelme van. Az ember szomjas. The last thing you need is akkor, something to eat. You need water. Nyilván nem ennivalóra van szüksége, hanem vízre. But this is the beauty of holiness. De ez a szentség ékessége. Is that God gives us an invitation to sit at his table. Hogy Isten meghív bennünket, hogy az ő asztalánál üljünk. And you'll be amazed at when God brings that table to you. És el fogsz csodálkozni, hogy amikor Isten elhozza neked azt az asztalt. Because that Psalm 23 verse 5. Mert a 23. Zsoltár 5. versében tells us that God prepares a table for us in the midst of our enemies. Elmondja nekünk, hogy Isten asztalt terít nekünk az ellenségeink előtt. Our life as believers is all about the supper. Az életünk hívőként a vacsoráról szól. How many have read the book of Jonah? Hányan olvastátok Jónás könyvét? You've heard the story, right? Ismeritek a történetet, igaz? And the very end. A legvégén. In the very end, a leges legvégén, God said that he had many people to save alive and much cattle. Azt mondja, hogy nagyon sok ember megmenekült és sok állat. Much cattle. Házi állat. Cows. Barom. Tehenek, marhák. What was the cattle for? mire valók ezek a marhák? The cattle was for steak. Steaket lehet belőlük csinálni. The cattle were going to die. A marhák meghalnak. And they were going to be cooked. És azt nem megfőzik őket. Because it's a theme throughout the scriptures that we eat. Ez egy téma, ami végigvonul az egész Biblián, hogy eszünk. And it's not because I'm hungry. És nem azért beszélek erre, mert éhes vagyok. Not because I'm hungry. Nem azért, mert éhes vagyok. Airline food is so good. Mert a repülőn az étel annyira jó. Yeah, anyway. Na, all mindegy. Right. Okay. So it is about the supper for us. Szóval számunkra ez a vacsoráról szól. Okay, but for people, az emberek, we neglect this place at the table. Akik figyelmen kívül hagyják ezt a helyet az asztalnál. As a person, as people, emberként, we look for things. Keresünk dolgokat. We look for the things that are super. Keressük a szuper dolgokat. We should be looking for supper.
Jó, a vacsora dolgokat kéne keresnünk inkább. But we look for the things that are super. De inkább a jó dolgokat keressük. And it goes like this. És így megy ez. It goes like this. Így megy ez. In 1 Samuel chapter 4. Egy Sámuel 4-ben. Israel's army is being beaten by the Philistines. Izrael hadseregét éppen megverik a filiszteusok. And someone got a great idea. És valakinek remek ötlete támad. If we just go back to Jerusalem. Ha visszamegyünk Jeruzsálembe. And we just get the ark. Bocsánat, és elhozzuk a and we bring the ark and put it into the middle of the army. És a Fridládát berakjuk a hadsereg közepére. Then we're going to win. Akkor nyerni fogunk. Go get the ark. Gyerünk valaki hozza el a Fridládát el a harcba, és akkor legyőzzük a filiszteusokat. It's like the thing. Az a dolog. Is what makes the difference. Amitől minden megváltozik. The ark. A Fridláda. Was made by men. A Fridládát emberek you know készítették, that, right? Ezt tudjátok, igaz? The ark was made by men. Hogy you ezt a Fridládát, ezt emberek készítették, el is lehet olvasni. Exodus chapter 25 2 Mózes 25-ben, és ott egy pár fejezeten át el lehet olvasni. The ark was nothing without the presence of God. De Isten jelenléte nélkül a Fridláda semmi se volt. And this is the thing that we do. És ezt csináljuk. We can be superstitious. Hogy van, amikor babonásak vagyunk. If we have the charm, hogyha ott van velünk az a kis kabala, then no one can do us harm. Akkor senki nem árthat nekünk. I had a grandmother. Volt egy nagymamám. All right, a Polish grandmother. És ő lengyel nagymamám volt. Used to work on the railroad. Régen ott a vasúton dolgozott a második világháborúban. And she had, you know how we, you know American cars. Right. És ismeritek az amerikai, régi amerikai kocsikat, American jó car. Nagyok, ezek a jó régi amerikai kocsik. You know, Oldsmobile, big az Oldsmobile, ilyen óriásiak, ilyen csatahajók. Well, my grandmother liked to drive very fast. Nagymamám nagyon gyorsan szeretett vezetni. And we liked to ride. És nekünk nagyon tetszett. Because we were always at the picnic first if we were with grandma. Mindig mi értünk oda a piknikre legelőször, hogyha nagyival mentünk. And she said, you know, she would drive very fast. Nagyon-nagyon gyorsan vezetett. But she said everything was okay. De azt mondta, hogy minden oké, minden rendben van. Because we had Saint Christopher's statue right there. Mert Szent Kristóf szobra ott volt velünk. And she said, it's okay, Saint Christopher is with us. Rendben van, Szent Kristóf velünk. And you know, it was superstitious. És persze ez ilyen babonaság volt. You know, it was like a charm. Ez csak egy kis kabala volt ez a Szent Kristóf. You put it on. Föl lehet venni. You put it in the car. Be lehet rakni a kocsiba. Everything's gonna be okay. És akkor minden rendben lesz. Because you're superstitious. És ilyenkor az ember babonás. Pastor Barry's favorite baseball team. Pastor Barry-nek a kedvenc baseball csapata. Some guy wore the same socks all year, they won the World Series. Valaki egész évben ugyanazt az oknit hordta, és akkor megnyerték ennek eredményeképpen a bajnokságot. Hát ez babona. By the end of the year, the socks could walk. Az év végén azok az oknik már maguktól elindultak. Anyway. Na mindegy. But that's the thing. If I have this charm, de hogyha velem van ez a kabala, I am safe from harm. Akkor biztonságban vagyok a bajok elől. I know it doesn't rhyme in Hungarian, but it rhymes in English. Ez angolul tök jó rímel, magyarul meg nem. But this is precisely the kind of opposition that Paul got. De Pál pont ilyen ellenállással nézett szembe. In Acts chapter 19. Cselekedetek 19-ben. The silversmiths. Ott voltak az ötvösök. They made little charms. Akik ilyen kis kabalákat készítettek. Of the goddess Diana. Diana istennő képével. And they made a lot of money. És nagyon sok pénzt kerestek vele. And when people started realizing that the spirit of God was much more powerful than the little charm. És amikor az emberek rájöttek, hogy Isten szelleme sokkal hatalmasabb, mint egy ilyen kis kabala. When they had the spirit of God, they stopped buying the charms. Amikor velük volt Isten szelleme, aztán nem vettek többé kabalákat. And that meant that there was no money, so there was a riot. Ez azt jelentette, hogy az ötvösök csődbe mentek, úgyhogy fellázadtak. So that's the first super thing. Tehát ez az első ilyen jó dolog, vagy szuper dolog. These are false coverings. Ezek ilyen hamis betakarások. They're false covering. Superstition is false covering. A babona az egy ilyen hamis oltalom, hamis betakarás. Another one. Egy másik.
You can go to 1 Samuel, read about this too. Ezt is el lehet olvasni egy Sámuelben. In chapter 8. A 8. fejezetben. All we need is a Superman. Hogy egy ilyen szupermenre van szükségünk. Give us a king. Adj nekünk királyt. Give us somebody who's large and in charge and everything will be okay. Adj nekünk valakit, aki nagy és hatalmas, és akkor minden rendben lesz. Yeah, that's all we need. Erre van csak szükség. We need a big guy. We need a big guy. Egy főnökre, egy nagy fickóra van szükségünk. And people are deceived this way. És az emberek be vannak csapva. You know it better than we do. És ezt in America. Ti jobban tudjátok itt, mint mi Amerikában. You've lived in Europe for the past 70 years. You know what it's like. Akik Európában éltetek az elmúlt 70 évben, sokkal jobban tudjátok, milyen az. To have people go and gravitate towards a Superman. Amikor az emberek egyetlen egy ilyen ember fölötti ember felé vonzódnak, vagy. Yeah, so give us a king. Tehát itt azt mondják, adj nekünk királyt, adj nekünk királyt. We want to be like the other countries. Olyanok szeretnénk lenni, mint a többi ország körülöttünk. If we have a king, then we can be all right. Hogyha királyunk lesz, akkor minden rendben lesz, mondtak az izraeliták, akkor minden oké. So superstition. Tehát először ott van a babona, a Superman, aztán egy ilyen Superman, and the last one, és aztán az utolsó. I mean, there's probably others, but the last one I have valószínűleg tonight, több is van, de az utolsó, amiről én szeretnék beszélni like ma este, super program, az egy ilyen szuper program, or the super system, vagy egy ilyen szuper rendszer. Politically, politikailag. You saw it. Egy politikai értelemben ti ezt láttátok. Socialism, a szocializmus, communism, a kommunizmus. You saw it. Láttátok, hogy milyen you az. Éreztétek. You're still dealing with it. Még mindig el kell bánni ezzel this a dologgal. Is a system. Ez egy rendszer. This is a system where everybody gets what they need. Egy rendszer, ahol mindenki megkapja, amire szüksége van. Did it work? Működött. Did it work? Működött. No, I don't think so. Nem. Or you would still have it. Ha működött volna, még mindig ez lenne. I think Hungarians were among the first to reject it, és correct? Azt hiszem, hogy talán a magyarok az elsők között voltak, akik ezt elutasították. They said no first. Ők mondtak először nemet. This doesn't work. Hát ez nem működik. This system isn't super at all. Ez a rendszer egyáltalán nem szuper. It's super for a few. Néhány embernek. If you're igen. In the right party and the right place. Hogyha a megfelelő párthoz tartoztál és a megfelelő szinten voltál, akkor. But for the rest of us. De aztán a többiek számára. And you saw. És láttátok. How it fell. Hogyan bukott el ez a rendszer. How it fell apart. És hogyan morzsolódott szét. In the temple. A templomban. The Pharisees. A farizeusok. In the Bible. A Bibliában. The religious leaders. A vallási vezetők. They did the same thing. Ugyanezt csinálták. Let's build a program. Építsünk fel egy programot. Let's make a super program. Everyone can buy correct animals and sacrifice them. Everyone will be fine. Készítsünk egy ilyen programot, hogy mindenki megveheti a megfelelő állatot, feláldozhatja, és akkor mindenki jól lesz. And Jesus saw this system. Jézus látta ezt a rendszert. Yeah, this system even had a table. És ebben a rendszerben is Jesus volt egy saw asztal. The tables. És Jézus látta ezeket az asztalokat. John chapter 2. János 2-ben. He saw the tables. Látta az asztalokat. And this is angry Jesus. És itt a dühös Jézust láthatjuk. If you don't think Jesus can be angry, you got to read John chapter 2. Hogyha szerinted Jézus nem tud feldühödni, akkor olvasd el János 2-t. Jesus got angry because there wasn't any supper on the table. Jézus nagyon dühös lett, mert nem volt vacsora ezen az asztalon. So he made himself a little whip. Úgyhogy készítette kis ostort magának. And he turned over the tables. És felborogatta az asztalokat. All the money changers' money went everywhere. És a pénzváltók pénze össze-vissza szóródott mindenfelé. Not the right kind of table. Nem a megfelelő fajta asztalok voltak. I'm after a supper table in my house. Én egy vacsora asztalt keresek az én házamban. You have made my house a den of thieves. És ti pedig az én házamat rablók barlangjává tettétek. So those things, superstition. Tehát ezek a dolgok, a babona. Superman. All we need is a superember, egy emberre van szükségünk. And a super program. Aztán a harmadik, hogy egy ilyen szuper programra van szükség. Need a new organization. Egy új a new plan. Rendszerre, egy új tervre. We weren't szervezetre. De nem erre tervezett bennünket Isten. We really weren't designed. Nem erre terveztek bennünket. We were designed for fellowship. Hanem közösségre. We were designed to worship the Lord. Arra terveztek bennünket, hogy az Urat imádjuk. We were designed for communion. És közösségre.
we were designed to hear that voice say to arra, us, hogy meghalljuk, hogy come mit to supper. Hogy meghalljuk ezt a hangot, ami azt mondja come nekünk, hogy gyere a vacsorára, gyere el a vacsorára. I've got the comfort food you need. És olyan ételt fogok felszolgálni, come amire szükséged supper. Van, gyere. That's the beauty of holiness. Ez a szentségnek az ékessége. Jesus Christ presented himself. Jézus Krisztus adta magát. Have you read that story? Olvastátok ezt a történetet? You will in the coming weeks probably. Valószínűleg az elkövetkezendő hetekben fogjátok. Jesus prepared a meal. Hogy Jézus egy vacsorát készített. Was the host of a meal. És ő volt a házigazda ezen a vacsorán. For all his disciples. A tanítványok voltak, a meghívottak. We always call this the last supper. És mi mindig az utolsó vacsorának hívjuk I ezt. I think it's the first supper. De szerintem ez az első vacsora. Because after Judas leaves, mert miután Júdás elmegy, we have real communion among the disciples. Valódi közösség van a tanítványok között. And Jesus says amazing things. És Jézus fantasztikus dolgokat mond. At that dinner. Azon a vacsorán. He talks about praying. Az imáról beszél. He talks about what life will be like for them. Arról, hogy milyen lesz majd nekik lots az élet. Lots of trouble is coming. Hogy sok bajjal fognak szembenézni. But don't worry. De ne aggódjatok. I overcome the troubles. Mert én legyőztem a bajokat. I'll always be there to say, come and dine. Mindig ott leszek, hogy azt mondjam nektek, gyertek és egyetek. I will always be there to bring you the bread of life that you need. Mindig ott leszek, hogy elhozzam nektek az élet kenyerét, I'll amire szükségetek be there to say, van. Come to supper. Mindig ott leszek, hogy azt mondjam, gyere vacsorázni. I'll always be there to knock on the door of your heart when you're confused. Mindig ott leszek és kopogtatok a szíved ajtaján, amikor össze vagy zavarodva. And if you open your heart, és hogyha megnyitod a szívedet, we can eat together. Akkor együtt ehetünk majd. We can have supper. Akkor együtt vacsorázhatunk. Do you remember? Emlékeztek? Do you remember the first person who took you to church? Emlékeztek az első ember, aki elvitt benneteket gyülekezetbe? Do you remember that? Emlékeztek rá? Do you remember like when you were in the midst of some confusion and someone like said something amazing to you? Emlékeztek arra, hogy mondjuk össze voltatok zavarodva valami miatt, és valaki mondott valamit, és az egész szíved kivilágosodott? Do you remember that? Pillanat alatt emlékeztek erre? Do you remember what it was like? Emlékeztek, milyen volt? You know, do you remember like in a certain situation there was just such a time of trouble, you did something really strange. Emlékeztek, hogy volt valami helyzet, igazán nagy bajban voltál, valami fura dolgot tettél mondjuk. It happened to me. Ez előfordult velem. I did something really strange valami, in the fall. Valami nagyon fura dolgot tettem. And I'm wandering through Walmart. Ott voltam a Walmartban. Ott mászkáltam. Looking for a TV. És kerestem egy tévét. Wondering how I did something so stupid. És azon gondolkodtam, hogy micsoda hülyeséget csináltam. Not related to the TV. Aminek semmi köze nem volt a tévéhez. But I got a call from Pastor Kende. Fölhívott Pastor Kende. Yeah. It's the day after Thanksgiving in America and I get a call from your pastor. És ez volt a hálaadás utáni nap Amerikában, és épp Pastor Kende hívott föl pont ezen a napon. Just saying that, és you know. És azt mondta, I thought maybe you might need a word of edification, and mondta, I did. Hogy, hát arra gondoltam, hát ha szükséged van egy bátorító szóra, és éppen nagyon nagy szükségem volt rá. Those things happen to us. Ezek a dolgok előfordulnak velünk. We are called to supper. És vacsorára hívnak bennünket. The super things. Az ilyen szuper dolgok. No, the superstitions, the super people, the super systems. A super emberek és ezek a super rendszerek. They always show their weakness. Ezeknek mindig meglátszik a gyengesége. And you can look throughout history and see that's the way it goes. És meg lehet nézni végig a történelem folyamán, hogy így megy ez. Mindig ez történik. Yeah, paganism and that superstition. Ott volt a pogány vallások, aztán a babonák. You had Caesars and dictators and kings királyok, and generals. És tábornokok. All these super people. Mindezek a szuper emberek. And you had all these other systems. És csomófajta más rendszer. But really the one cry that our heart was designed to answer was the cry. De az egyetlen kiáltás, amire a szívünket tervezték, hogy választ tudjon adni, az. It was the cry to come. Ugye az a hívás, hogy jöjjünk. It was the cry to come. Hogy jöjjünk. To come. Jesus said it. És Jézus ezt mondta. He said, come unto me, jöjjetek all you én hozzám, who are weary
mindenkik megfáradtatok és megterheltettetek. You can't carry what you're carrying. És nem bírjátok el a terheteket. You gotta come and eat. Gyertek és egyetek. You gotta find the bread of forgiveness and the wine of release. Meg kell találnotok a megbocsátásnak a kenyerét és a felszabadulásnak a borát. Meg kell találni. És ez itt van. You gotta open up that door. Ki kell nyitni azt az ajtót. You gotta let me come in. Be kell engedned engem. You gotta have the supper. You gotta have the table. You gotta have the talk. You have to have the relationship. Kell, hogy vacsorázz, kell, hogy ott legyen ez az asztal, kell, hogy meglegyen ez a kapcsolat. That's the only time I really got in trouble when I was growing up, missing supper. Ez az egyetlen dolog, amikor igazán bajba keveredtem, mikor még kicsi voltam, amikor elkéstem a vacsoráról. I was such a good boy. Annyira jó kisfiú voltam egyébként. All I did was miss supper a couple times. De néhányszor elkéstem a vacsoráról. Not really. Na jó, nem. But this is the beauty of what God has called us to. De tényleg ez a szépsége annak, amire Isten hívott minket. We need to see this. És meg kell látnunk. We need to see our place at the table of grace. Meg kell látnunk a helyünket a kegyelem asztalánál. And it's easy to lose sight of that. Könnyű szem elől téveszteni. It's very easy to think that we don't belong there. Nagyon könnyű azt gondolni, hogy nem tartozunk oda. You ever go to a wedding and sit at the wrong place? Volt már olyan, hogy elmentél egy esküvőre és rossz helyre ültél le? Your name's not there. Nincs ott a neved. And you hope that they don't notice that you're not the person who belongs there. És csak reménykedsz, hogy nem jönnek rá, hogy nem te vagy az az ember, akinek ott kellene ülnie. At least not until the meal's over. Vagy legalábbis addig nem jönnek rá, amíg a vacsorának nincs vége. No, there's a supper table. Ne, ott van egy vacsoraasztal. There's a supper table that's being prepared for us. Van egy vacsoraasztal, amit nekünk készítenek. It's in Revelation 19. És ez Jelenések 19-ben van. It's there. Ott van. It's there for us. Létezik. It's being prepared for us. És számunkra készítik elő. We can make a lot of excuses. Nagyon sok kifogással jöhetünk elő. We can get involved in a lot of things. Nagyon sok dologba belekeveredhetünk. But the one thing we need to hear. Az egyetlen dolog, amit hallanunk kell. Is come. Az az, hogy gyere. All things are ready. Hogy minden kész. All things minden are ready. Kész. All things are ready. Minden kész. That's the finished work of Jesus Christ. Jézus Krisztusnak a bevégzett munkája. All things are ready. Hogy minden kész. Forgiveness is free. A megbocsátás ingyenes. Because the debt's been paid. Azért, mert megfizették a tartozást. The Holy Spirit. A Szent Szellem. The fullness of Him. Az ő teljessége. It's yours. A tiéd. It's mine. Az enyém. I just have to ask. Csak kérnem kell. Fill me, Lord. Tölts be engem, Uram. Fill me, Lord. Tölts be, Uram. The call of God. Isten elhívása. It's already. Már készen van. It's already. Már készen van. Show me, God. Mutasd meg, Uram. Show me this week. Mutasd meg ezen a héten. Where am I going from here? Hogy innen hova megyek tovább, hogy mutasd meg. That's the beauty of holiness. Ez a szentség ékessége. It's already. Már készen van. It's already. Már készen What van. What could we do with that? Mihez kezdhetünk What ezzel? What could we do with that? Mihez kezdhetünk It's ezzel? It's not that hard. Nem olyan nehéz. It's not that hard. Nem olyan nehéz. You just gotta listen. Csak figyelni kell. I just have to listen. Csak figyelni kell. He's saying. Ő mondja. Come. Gyere. And eat. És egyél. I got no money. Nincs pénzem. Doesn't matter. Nem baj. Come. Gyere. And eat. És egyél. Come. Gyere. And eat. És egyél. Be at the supper table. Légy ott a vacsoraasztalnál. Eat a lot this week. És egyél sokat ezen a héten. Just eat a lot, you know, eat a lot. Egyetek sokat. The things they sell downstairs, support them. Amit lent árulnak, támogassátok őket az összes pénzedekkel. Buy many. Vegyetek sok. What are those things that I like? I don't know. The things with the cheese inside of them, whatever. Túrostáska. Yeah, that's it. There you go. Vegyetek sok túrostáskát. I never say it right, so no, that's it. Yes, just buy, yeah. I think you'll have to have money for that. Okay, ahhoz azt sem kell pénz. But the kind of food that you're going to get. De az a fajta étel. From the Bible. Amit a Bibliából kaptok. From the truth. Az igazságból. From the fellowship in your közösségből, church. A gyülekezetekben. A mi gyülekezeteinkben. That's free. Az ingyenes. God's given it to us. Isten nekünk adta. Jesus Christ came out of the garden. Jézus Krisztus kijött a He presented himself. A kertből és bemutatta magát. He didn't run. Nem futott. He didn't hide. Nem rejtőzködött. He said, "Here am I." Azt mondta, itt vagyok. Take me. Vigy engem. And they took him.
és el is vitték őt, és megfeszítették. And then he said, és aztán azt mondta, here am I. Itt vagyok. I send you. Titeket küldelek el. After he was resurrected. Miután feltámadt. What I presented, amit én bemutattam, az tökéletes volt. And it's for you. És ez a tiétek. You can eat of my life. Ehettek az életemből. You can drink of my blood. És ihattok a véremből. You can receive the spirit. Elfogadhatjátok a szellemet az életetekbe. Ez ingyenes. I didn't run. Nem futottam. I didn't hide. Nem rejtőzködtem. I gave, hanem adtam my life az életemet, értetek. That's it. És ennyi. That's it. Ez ennyi az egész. Halljátok? Once you open up to him, miután, ha megnyitjátok magatokat neki, I open up to him, én megnyitom magam ő neki, and let the deep things of God call to my deepest, és engedem, hogy Isten deepest longings mélysége of my heart, a szívem legmélyebb kívánságaihoz szóljon. Let's do it this week. Tegyük meg ezen right? a héten. Are you with me? Let's velem do vagytok, it this week. Tegyük meg ezen a héten. Many are coming, they've paid sokan so much jönnek, to get here. Nagyon sokat fizettek azért, hogy ide eljussanak idáig, mert tudnak egy dolgot. This is a wonderful table. Hogy ez egy csodálatos asztal. And all things are ready. És minden kész. Amen. Amen. All right. Thank you for listening. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Okay. Okay. All right. With all, would you bow your heads and close your eyes? Kérlek, hogy hajtsátok meg a fejeteket, csukjátok be a szemeteket. Maybe you never heard that. És lehet. Quite that way before. Hogy ezt így még soha nem hallottad, ebben biztos vagyok. It was unique. Hogy ez nagyon egyedi volt. But God loves you. Isten szeret téged. God loves you. Isten szeret téged. And he's saying to you. És azt mondja neked. Come to my table. Gyere az asztalomhoz. I have a place for you. Van egy helyem számodra. Will you receive him right now? Elfogadnád őt most? Would you answer this invitation with a yes? Megtennéd, hogy igennel válaszolsz yes, erre, erre a meghívásra? Igen, Uram. I need the life that you have for szükségem me. Van arra az életre, amit te akarsz nekem yes, adni. Lord. Igen, Uram. I receive it. Elfogadom. By grace through faith. Kegyelemből, hitáltal elfogadom az életedet. Thank you, Savior. Köszönöm, megváltó. Forgive me. Bocsáss meg nekem. Give me a new heart. Adj nekem új szívet. Give me your Holy Spirit. Add nekem a Szent Szellemed. If you've said that prayer tonight, és hogyha ma este elmondtad ezt az imát, something like it, vagy valami hasonlót, for the very first time, if you're saying életedben that for the először, first time, hogyha ezt mondod, would you raise your hand? Akkor kérlek, emeld fel a kezed. If you're saying that prayer for the first time, would hogyha you raise ez your az hand? Imád életedben először, kérlek, emeld fel a kezed. For you. Szeretnénk valamit adni. Okay, Lord, we thank you. Urunk, köszönjük. That you have put something in our hearts. Köszönjük, hogy valamit a szívünkbe rejtettél. That's wild. Ami and wonderful. Vad és csodálatos. It is your spirit, Lord. Ez a te szellemed. Is your spirit who leads us. A te szellemed, aki vezet bennünket. Into all truth. Minden igazságra elvezet. Lead us, Lord. Vezess minket, Urunk. Into all truth. Minden igazságra. Call us, Lord. Hívj minket. Teach us to pray, Lord. Taníts minket imádkozni. Thank you for the things that turn our heart toward you. És köszönjük mindazokat a dolgokat, amik a szívünket hozzád fordítják. In your name. A te nevedben. Amen. Amen. Okay. Awesome. We're starting. Remek, kezdjük, már kezdődik. Did you notice we started? Észrevettétek, hogy már elkezdődött? Anytime you can hear a message about baseball and politics, you know that there's an American. Amikor egy olyan üzenetet hallotok, ami politikáról, meg baseballról szól, akkor trouble, lehet, getting into trouble right from the beginning, isn't it amazing? Hey, don't bajba we love Pastor Steve, Pastor De, Drew here? Ugye, hogy nagyon örülünk, hogy itt van velünk Pastor Steve és Pastor Drew. Pastor Stan was here this morning. Pastor Stan, ma reggel. Well, they have come because we're having a Eurocon. Did you know that? Azért jöttek, mert európai konferenciánk lesz, tudtátok? And even though tomorrow is a national holiday, és bár a holnapi nap nemzeti ünnep, we're going to have a lunch wrap anyways. Lesz egy ebédwrap, ha ez így oké.
Pastor Shibeli will be here. Pastor Shibeli lesz itt, fog prédikálni. As well as some of these men right at noontime in the cafeteria. És a ma esti prédikátorok is olyan dél körül az étteremben. And then tomorrow night we will have special classes at Keta. És aztán holnap este pedig különleges órák lesznek a Ketán. Fél hattól. We will have guest pastors. Vendégpásztorok fognak prédikálni. It'll be our kickoff to it's our pre-Eurocon conference. Így kezdjük el az Eurocon előtti konferenciát. And then Tuesday, actually 7 p.m. Tuesday. És aztán kedden 7-kor. The official start to the Eurocon. Akkor kezdődik hivatalosan az európai konferencia. Nagyon szépek lettek ezek a. And we are right around the corner here. Poszterek, és már itt a Eurocon a sarkon. So, if we could just encourage you to pray. Azért arra bátorítanánk benneteket, hogy imádkozzatok. You heard the invitation. Hallottátok a meghívást. Come and eat. Gyertek és egyetek. And really prayerfully invite someone és to come and eat. Imádkozzatok és hívjatok meg valakit, hogy jöjjön and el, és ő is legyen. We just wanted to ask you as the host country that we would just be on our hearts to serve people with és, just a direction, a smile. Vendéglátó országként szeretnénk benneteket arra kérni, hogy tényleg az legyen a szívünkben, hogy szolgáljuk azokat, akik jönnek egy mosollyal vagy útbaigazítással. Hopefully the direction will be the right direction. Reméljük, hogy az útbaigazítás passzolni fog. You won't be giving them a direction and then smiling. Vagy először útbaigazítjátok őket, és aztán mosolyogtok. Onnan, hogy fog visszatalálni. Let's just love people szóval this week. Szeressük az embereket ezen a héten. Involved in the Eurocon, és hogyha in any way, ha részt veszel a Eurocon-on bármilyen értelemben, the organization of it, if you could, a szervezésben, if you could meet us just right afterwards right here, okay? Akkor kérlek, hogy gyere ide előre. How many will pray? Hányan fognak imádkozni? And come. How many és will come? Hányan jönnek? How many will come and pray? Hányan jönnek és imádkoznak? Awesome. Thank you. God bless. Nagyszerű. Köszönöm, Isten áldjon benneteket. Kérlek, álljatok fel, énekeljünk. Please, let's stand up and let's sing. Engem hívsz én, hallom hangot, karodtárba hozzám. Te vagy az én lelkem imád, Istenem, rád vágyik szívem, érintésed meggyógyít, átformál, Istenem, békességem. Dicsőségben uralkodsz, nagy király. You are calling me, I hear you, deeper into you I run to worship you alone, you are everything that I adore. You're my Lord, you're all I long for. In your hands there's power to heal, power to love. You're my Lord, you're my treasure. Majesty, Istenem, rád vágyik szívem, érintésed meggyógyít, átformál. Istenem, ékességem, dicsőségben uralkodsz, nagy király.
So Father, we just thank you for this night. Atyán, köszönjük neked ezt az estét. Thank you for the table. Köszönjük az asztalt. Where there's bread that satisfies. Ahol van kenyér, ami megelégít bennünket. And where we are in your presence. Akkor a te jelenlétedben vagyunk. And we feed from you. És belőle táplálkozunk. And you have exactly what we need. És pontosan azt adod, amire szükségünk van. So we thank you for the service tonight. Köszönjük a ma esti Isten tiszteletet. Pray you bless us as we go. Imádkozunk, hogy áld meg minket, amint megyünk. Bless our rap. Áld meg a beszélgetést, ami nem soká lesz. And just give us an awesome kérünk, hogy adj evening meditating upon nagyszerű estét, your word. Ahogy a te ígéden elmélkedünk. Jesus name we pray. Jézus nevében imádkoztunk. Amen. Amen.